Fitchi whisky egészségetekre. Várjál, megütöm a képernyőt és kocintunk. Kocintunk. Jó, örülök, hogy egy Graves, de hát akkor is legyen már egy kis realitás ebben a kurva játékban. Írok a Riot meg bazd. Hárban, geci, már jönnek rám. Miért nem jöttek amúgy topra? Tök jó itt a buli. Torcsi! Kapd el! Úristen! Én annak nem merek, de valaki segítsen. Hát, Szali, Jövök már. gyere. Gyere. Hogy? Nagyon szavasz. Azért, gyere! Gyere, Szalka, Jó, gyere! ezek én a supportot te Gyere fasz. lábhoz! Gyere, gyere! Jó, most már nem kell, mert izé. Nézzek, inkább belemegyek egy Timo gombába. Sokkal jobban érzem magam, mint hogy itt supogsz nekem, te fasz. Milyen érzés? Jó! Dik! Jó lesz Kapott! És vége a játéknak. Jöttök cicák? Nem befogsz. Most észrevettem. Szóval akkor én ezt is megyek amúgy. Szia Kenem! Hogy vagy? Remélem lehozzátok. Hozzátok. Ah! Hanem írok vissza. Szedjük már le mi. Gyerünk. És komolyan? De még ne! De. Előbb öljünk meg minimum 2-t. És akkor menjek már azt- is előnyből indulunk. Jó, na, Itt megyek. ezt a Kenem. Meg azt a karikot. Meg azt a Graves. Ne, Na, és akkor mehet most baron. dragon. És most Hol a Mi az kvadrán? baron? Hol a kvadrán? Gyere! hájá, jó. Jó, és a kiszedi le. Nézd már csicskul vissza, nézd meg. És buzi. Milyen flash van azért? Hogy csináltad Sziráki? Vár, így? Ó, nekem is megy. Nekem is megy. Beugrottam a Jarvan útba. Nézd, hogy felébe vagyok. Nézd, hogy körülbelül.